Amit most látni, hallani fogtok, az egy több hónapos kutatómunkának az eredménye, amely során meghívást kaptam egy zárt dark web fórumra, ahol radikális iszlamista tartalmak kerültek megosztásra. Ezen keresztül akár meg is hackelhettek volna. Nem fogom azt hazudni, hogy nem volt bennem semennyi félelem. Az iszlám állam egyes vélekedésekkel ellentétben nem tűnt el, csak csendesebb lett. Nyilván volt vesztenivalóm, miután ez a férfi ismerte az igazi arcomat és a keresztnevemet is tudta. Amit most látni, hallani fogtok, az egy több hónapos kutatómunkának az eredménye, amely során meghívást kaptam egy zárt dark web fórumra, ahol radikális iszlamista tartalmak kerültek megosztásra. Ebben a videóban lépésről lépésre bemutatom, hogy hogyan jutottam el eddig a pontig, és milyen tartalmakkal találkoztam a kutatómunka során. Mikor elkészültem ennek az anyagnak a feldolgozásával, minden fájlt eltávolítottam, és az egész számítógépemet újra formáztam, pontosan azért, hogy még véletlenül sem maradjon semmilyen illegális vagy kényes tartalom a gépemen. Mivel számomra kiemelten fontos a hitelesség és az átláthatóság, ezért ahol csak lehet képernyőképekkel, képernyőfelvételekkel, időbélyeges levelekkel és metaadatokkal fogom dokumentálni mindazt, amit láttam és tapasztaltam. A kutatást a törvények betartásával végeztem, és minden lényeges információról tájékoztattam a hatóságokat. Erről is látni fogtok bizonyítékot. Fontos hangsúlyoznom, hogy a videó célja kizárólag edukatív. Semmilyen formában nem támogatok szélsőséges vagy erőszakos eszméket. Éppen ellenkezőleg arra szeretném felhívni a figyelmet, hogy milyen könnyen lehet manipulálni, és hogyan történik meg a radikalizáció, sokszor láthatatlanul. Na de kezdjük a történetet a legelején. Az egész azzal kezdődött, hogy beregisztráltam a Single Muslim nevű applikációra, amely egy kifejezetten muszlim vallású emberek számára létrehozott társkereső oldal. Aki követ mondjuk Instagramon, az tudja, hogy több mint egy éve párkapcsolatban élek, tehát jogosan merülhet fel a kérdés, hogy mit keresek én egy társkereső oldalon. Nos, egy olyan videót akartam készíteni, amiben azt vizsgálom, hogy hogyan működnek a vallási alapú társkereső oldalak. Muszlim, keresztény és zsidó platformokon regisztráltam, hogy összehasonlítsam, milyen szerepet tölt be a hit a párválasztásban, és ez hogyan befolyásolja a nők szerepét, szabadságát és lehetőségeit. Viszont, ahogy heteket töltöttem el a felhasználók profiljainak böngészésével, feltűnt, hogy sokan elég szigorúan értelmezik a vallási kérdéseket. A férfiak profiljában láttam olyan kiírásokat, hogy elvárják, hogy a feleségük szűz legyen az esküvő előtt, elvárják az engedelmességet és az alázatot minden tekintetben, valamint azt, hogy a feleségük is napi 5-szer imádkozzon, ha szunnita muszlimok. Ez személyes vélemény, de azt gondolom, hogy ha a vallás ilyen szinten meghatározza az ember életének minden aspektusát, az már nem egészséges. És nem csak a férfiak között találkoztam ilyen tagokkal. Rengeteg szélsőségbe hajló nő is használja az applikációt, akik, ha még nem is radikálisak, fogékonyak lehetnek a terrorista ideológiákra. Ezen a ponton kezdett el igazán foglalkoztatni a kérdés, hogy vajon vannak-e olyan felhasználók ezen az oldalon, akik nem csupán vallásosak, hanem kifejezetten szélsőséges, radikális nézeteket vallanak. Akik nem házasság vagy szerelem reményében regisztráltak, hanem egy egészen más cél vezérli őket.
Az iszlamista radikalizmuson belül is sokféle irányzat van. Vannak, akik az Al-Qaida nézeteit követik, mások az ISIS hívei, megint mások a Talibánhoz, a Hamashoz vagy a Hezbollahhoz húznak, és vannak, akik csak ideológiailag szimpatizálnak bizonyos gondolatokkal, de elítélik az erőszakot. Az Iszlám Állam az egyik legnagyobb és legismertebb terrorszervezet, ami mind a mai napig toboroz az online térben, igaz ma már nem ugyanabban a formában, mint a kalifátus idején Szíriában és Irakban. A digitális kalifátus kifejezés mára elterjedt, a fizikai terület elvesztése után ugyanis az online jelenlét vált az elsődleges harctérré. Nincsenek már nagy közönségnek szánt weboldalak. 2025-ben minden diszkrét módon működik, titkosított és gyakran időszakosan elérhető. Ha valaki meghívót kap egy ilyen fórumra, az nem úgy néz ki, mint egy Facebook link, hanem Tor link plusz jelszó plusz gyakran időkorlátos belépés. Ezek a közösségek nem nevezik magukat nyíltan ISIS kötődésűnek, hanem olyan nevek alatt futnak, mint például Bayat Media, Qadimun, Ansar al-Tawhid Chat és a többi. De milyen nőket keresnek a terroristák? Mivel én nő vagyok, és a saját tapasztalataimról tudok beszélni, ezért elsősorban a nők toborzására koncentrálok. Mielőtt létrehoztam a profilomat, utána néztem annak, hogy vajon milyen jellemzőkkel, attribútumokkal rendelkezik valaki, aki ideális áldozata lehet a radikalizációnak. Ezek alapján a terroristák célcsoportja a következő. Jellemzően 15-25 év közöttiek. Olyanok, akik nem érzik magukat elfogadottnak a társadalomban. Keresik a valahová tartozás élményét, amit a dzsihadista közösségek gyorsan meg tudnak adni. Online fórumokon, társkereső appokon keresztül kerülnek kapcsolatba radikális férfiakkal, akik igaz testvériség és tisztességes házasság ígéretével manipulálják őket. Olyan nők, akik frissen tértek át az iszlám vallásra. Egyes radikalizálódott férfiak kimondottan új muszlim megtérőkre vadásznak. Az ilyen nők még nem ismerik a vallás hagyományos értelmezését, ezért könnyebben elfogadják a szélsőséges verziókat. Gyakran idealizálják az iszlám államot, a kalifátust, mint egyfajta utopisztikus, igazságos világot mutatják be. És a romantikus kapcsolatot kereső nők is veszélyeztetett kategória, ugyanis a terrorszervezetek tudják, hogy a szerelemre, elköteleződésre vágyó nők könnyebben manipulálhatóak. A dzsihadista férfiak sokszor halál kapcsolatot ajánlanak, házasságot, közös jövőt a kalifátusban. A mujahid feleséges szerepet idealizálják. A nő így részese lehet a harcnak, de nem fegyverrel, hanem támogatással, gyerekvállalással, online propaganda terjesztésével. Fontosnak tartom hangsúlyozni, hogy a terrorizmus nem a Közel-Keleten, egy távoli kultúrában születik meg, hanem sok esetben itt, Európában. Egy olyan közegben, ahol a muszlim fiatalokat gyakran éri diszkrimináció, megbélyegzés és intézményes kirekesztés. Ez a fajta elszigeteltség, identitásválság és frusztráció gyakran válik táptalajává a radikalizációnak. Nem azért, mert ezek a fiatalok eleve rosszak lennének, vagy mert az iszlám vallás lenne rossz, hanem mert az európai társadalmak gyakran nem kínálnak pozitív, megerősítő alternatívákat. És a radikális ideológiák pontosan ezt használják ki. Érzelmi biztonságot és közösséget ígérnek. Ez a videó nem azért készült, hogy növelje a muszlim közösséggel szembeni előítéleteket, éppen ellenkezőleg. Azt szeretném megmutatni, hogy a terrorizmus elleni küzdelem legfontosabb eszköze nem a gyűlölet, hanem a befogadás. Kulturális nyitottság, vallási türelem, oktatás és párbeszéd. Ezek azok a stratégiák, amelyek valódi alternatívát kínálhatnak az erőszak és a radikalizáció helyett. De térjünk vissza oda, hogy regisztráltam a Single Muslimon. Egy olyan online perszónát igyekeztem kialakítani magamnak, ami rezonálhat egy radikális férfival. Mind tudjuk, hogy a terrorszervezetek dark web fórumokon és különböző zárt Telegram és Discord csoportokban kommunikálnak és terjesztik a propagandájukat. De én, mint Úr Izabel, nyilván kevéssé férek hozzá az ilyen közösségekhez, ezek ugyanis meghívásos, bizalmi alapon működnek. Az egyetlen esélyem az volt, hogy megismerkedek valakivel, aki már eleve tagja egy ilyen radikális fórumnak. Ez egy zanzásított videó, tehát valószínűleg gyorsnak tűnnek az események, de én ezt a kutatómunkát már nyár elején elkezdtem. Körülbelül 40-50 órányi képernyőrögzítés van elmentve a telefonomon, amit teljes egészében sem a hossza, sem pedig a szenzitív tartalma miatt nem tudok megmutatni. Még a legelején készítettem egy nagyon pontos tervet arra vonatkozóan, hogy milyen lépésekkel, na meg persze némi szerencsével kerülök majd egy radikális férfi közelébe.
Csak hogy volt egy olyan momentum, amikor azt éreztem, hogy én ehhez sem elég bevállalós, sem elég türelmes nem vagyok. Létrehoztam a Single Muslim társkeresőn a profilomat, ami lássuk be, hogy már önmagában elég rizikós volt. Azok a radikálisok ugyanis, akik az online térben toboroznak, nem hülyék. Általában nagyon magas szinten értenek a számítástechnikához, számukra ugyanis létfontosságú a titkosított kommunikáció és a nyomaik eltüntetése. Éppen ezért tudtam, hogy nem használhatok az internetről letöltött vagy stockfotót profilképemként, ugyanis nagyon nagy lett volna a lebukás veszélye már a legelején. Ez azt jelentette, hogy a saját arcomat kellett adnom mindehez. Felvettem az abajámat, amit még Dubajban vásároltam, és a fejemre tekertem a hijabomat. Voltak a telefonomon korábbról fejkendős képek, de a biztonság kedvéért jobbnak láttam újakat készíteni. A képek ugyanis tárolnak úgynevezett metaadatokat, amikhez egy informatikában jártas személy hozzáférhet. A metaadatok elárulják, hogy mikor készült a kép, elárulhatják a tartózkodási helyünket a kép készítésének időpontjában, és még a kép készítéséhez használt készülékünkről is szolgálhatnak információval. Éppen ezért fogadjatok el egy tanácsot, mielőtt képet küldenétek valakinek, készítsetek egy screenshotot a fotóról, és azt küldjétek tovább, így ugyanis elveszik a metaadatok jó része. Adtam magamnak egy közel-keleti nevet, nekem a Shirinre esett a választásom. Egyébként nagyon sok európai agyala a nevét és vesz fel közel-keleti hangzásút, amikor áttér az iszlám vallásra. A profilomban próbáltam valódi dolgokat kiemelni, mint például, hogy közel-keleti tanulmányokat folytattam, vagy beszélek törökül és valamennyire perzsául. A bemutatkozásomban igyekeztem olyan szavakat használni, amiket a radikálisok is kedvelnek. Csatlakoztam a Redditen a Muslim Marriage nevű subhoz, és hetekig olvasgattam a bejegyzéseket, hogy némi vallásos szókincset szedjek magamra. Szó szerint ez állt a bemutatkozásomban. A paradicsom elérésére törekszem, inshallah. Egy Magyarországon élő, megtért muszlim vagyok. Igyekszem a hitemet a legjobb tudásom szerint követni, hijabot viselek, elkerülöm a vegyes férfi-női társaságokat, és az időm nagy részét a Korán olvasásával, valamint a fiqh, iszlámjog és a hadísz profétai hagyományok tanulmányozásával töltöm. Visszafogott vagyok, hűséges, és hiszem, hogy egy nő ereje az alázatában, haya és az Ura Allah iránti engedelmességében rejlik. Kit keresek? Olyan férjet, aki közelebb visz Allahhoz, minden imát időben elvégez, hisz a nemi szerepekben, és komolyan veszi a kivama, azaz a férfi vezető szerepét a házasságon belül. Olyat, aki értékeli a szerénységet, a csendet és a takvát egy feleségben. Aki nem fél a hijrától, kivándorlástól, ha Allah megnyitja az utat. Azért használtam vallásos arab szavakat a bemutatkozásomban, hogy aki rátalál a profilomra, azt gondolja, hogy mély ismereteim vannak az iszlámról. Említettem a hayát, azaz a szemérmességet, ami az egyik legnőiesebb, legdicséretesebb jellemző a patriarchális vallási keretben. Aztán belecsempésztem azt a szót, hogy kivama, ami a férfi vezető szerepét jelenti a házasságon belül, és az egyik legtöbbször idézett fogalom a radikális férfiak részéről. Szóval az volt a célom, hogy a profilom burkoltan radikális irányultságot sugalljon. Ezt a folyamatot nyilván nem úgy képzeltem el, hogy amint létrehoztam a profilomat, rögtön rám is fog írni egy dzsihadista, és kapom is a meghívókat a különböző titkos fórumokra. De amikor hetekig egy olyan üzenetváltásom sem volt, ami magában hordozta volna legalább ennek az ígéretét, kezdtem elveszíteni a motivációmat. Minden bolond megtalált, akikkel hosszabb, rövidebb ideig kénytelen voltam beszélgetni, nyilván, hogy kiderüljön, hogy milyen emberrel állok szemben. Aztán egyik délután Netflixet néztünk a párommal, amikor hangosan csippant az értesítés a laptopomon. Emlékszem, hogy be volt sötétítve a szobában, és ahogy felhajtottam a laptop monitorját, a képernyő fénye egy pillanatra elvakított. Üzenetem érkezett egy férfitól, aki Abu Zaidnak hívta magát. Elsőre ugyanolyannak tűnt, mint a legtöbb tag, akikkel korábban beszélgettem. Hosszú, fekete szakálla volt, ami azt sugallta, hogy mélyen vallásos. Nem voltam benne biztos, hogy a saját képét használta-e, de a képfelismerő appok nem bizonyultak túlságosan hasznosnak. Ráeresztettem a Pimaist is, de nem sikerült megtalálnom az arcképét az interneten. Így utólag tudom, hogy nem a saját képét használta egyébként. 37 évesnek és szírnek vallotta magát, aki Angliában született. Azonban, ha róla szóló kérdéseket tettem fel, mindig nagyon tömören válaszolt, és rögtön átterelte a témát rám.
Aztán, ami feltűnt, hogy amikor angolul cseteltünk, voltak olyan nyelvtani hibái, amik arra engedtek következtetni, hogy nem biztos, hogy az angol az anyanyelve. Ez állt a férfi bemutatkozásában. Allah elegendő számomra. Egy egyszerű testvér vagyok, aki nap mint nap próbál jobbá válni. Távol tartom magam az újításoktól, és a Koránhoz és a szunnához ragaszkodom a szalafi értelmezés szerint. Olyan testvért keresek, aki értékeli a hayát, szemérmet, takvát, istenfélelmet és a hűséget. Kit keresek? Olyan nővért, aki vagy megtért muszlim, vagy muszlimként született, és készen áll a házasságra. Olyat, aki jobban szereti Allahot, mint a világot. Szemérmes, őszinte és tiszta szívű. Nincs smink, nincs műköröm, nincs selfie. Olyan nőt keresek, aki a Koránon és a szunnán alapuló otthont szeretne építeni, nem nyugati eszményeken alapulót. Az eredeti beszélgetésünkből fogok felolvasni magyarra fordított részleteket. Szelem alaikum, nővérem! A profilképed tényleg így hordod a hijabot? Őszinte érdeklődéssel kérdezem. Egy kicsit kihívó. Allah vezessen minket. Itt vagy, nővérem? Wa alaikum assalam, köszönöm a tanácsot, bátyám. Törekszem, de van még mit tanulnom. 1 évet értem át, és próbálok fejlődni a vallásban. Növelje Allah a tudásod és a hitedet. Sok nő manapság a nyugatot követi, és nem a szunnát, ezért kérdeztem. Mahrammal élsz, vagy egyedül? A szüleimmel és a testvéremmel élek. Szuper, nővérem, beszélsz arabul? Sajnos nem, de ez az egyik legnagyobb álmom. Az arab az anyanyelved? Inshallah, folyékonyan fogsz majd beszélni. Igen, az arab és az angol az anyanyelvem. Szír vagyok, de az Egyesült Királyságban születtem és nőttem fel. A profilod szerint Magyarországról származol. Honnan tudsz ilyen sokat az iszlámról? Közel-keleti tanulmányokat folytattam, és voltak iszlám óráim is. Az iszlám egy olyan tiszta életformát kínál, amire jóval azelőtt vágytam, hogy tudtam volna bármit a vallásról. Másálla, nővérem, de áttérni egy másik vallásra a tanulmányaid miatt szokatlan, nem de? Ez nem csak a tanulmányaimról szól, bátyám, de ez egy hosszú történet. Ez volt az első beszélgetésünk, és ezen a ponton annyi tűnt fel, hogy nagyon előre akarsz szaladni az ismerkedésben. Nagyon hamar mutatott elköteleződést, ami nem feltétlenül egy radikális jellemző. A közel-keleti férfiak eleve máshogy udvarolnak a kultúrájukból adódóan. Ez se nem negatív, se nem pozitív, teljesen egyéni preferenciától függ, hogy kinek mi szimpatikus jön be. Viszont vele párhuzamosan több férfival is cseteltem, és nem nagyon véltem felfedezni különbségeket a dinamikában. Ezért is nagyon veszélyes a radikalizáció egyébként, mert mire rájövünk, hogy mik a szándékai a másik félnek, addigra már érzelmileg elköteleződtünk. Az szúrt szemet először, hogy amikor említettem, hogy Elif Shafak könyvét olvasom, nagyon elutasító volt a reakciója. Elif Shafak a könyveiben elég összetetten mutatja be az iszlámot. Gyakran rávilágít például arra, hogy az iszlám eredetileg sokkal progresszívebb volt a nők jogai terén, mint ahogyan azt a mai konzervatív társadalom tükrözi. És ez nyilván nem szimpatikus valaki számára, aki konzervatívabb, vagy akár szélsőségesebb nézeteket vall. Abu Zaid folyamatosan udvarolt, és kétségkívül tetszettem neki, de az udvarlása elsősorban annak szólt, hogy mindig azt válaszoltam, amit tudtam, hogy hallani szeretne. Azt szokták mondani, hogy a legjobb hazugság az, aminek a fele igaz. Én is rengeteget meséltem neki a valódi életemről, viszont az információkat úgy módosítottam, hogy illeszkedjenek abba a képbe, amit ő látni szeretne rólam. Sebezhetőnek állítottam be magamat az üzenetváltásainkban, mint akit nem támogat a családja, a barátai pedig elhagytak. Elmeséltem neki, hogy tartalomgyártó vagyok, mert hát ott van az interneten, igazából tagadni sem tudnám, viszont ezt azzal indokoltam, hogy a muszlim közösség elnyomása ellen akarok felszólalni, és amint lesz egy muszlim férjem, már csak burkában fogok a kamera elé ülni. Kezdetben olyan apró dolgok árulkodtak, mint például a szókészlete. A kifejezések, amiket használt, mujahid, hijra, qawammun, taghut, din, fitna, ezek az ő olvasatában elég beszédesek voltak. Vagy mondjuk az, hogy Korán idézeteket használt háborús kontextusban, az eredeti jelentésből teljesen kiforgatva. Folyamatosan démonizálta a nyugatot és elítélte a békés muszlimokat. Azt kell mondjam, hogy Abu Zaid nagyon óvatos volt, amíg a Single Muslimon kommunikáltunk. Annyira, hogy néha elgondolkoztam, valóban radikálisan állok-e szemben, vagy csak annyira szeretném ezt hinni, hogy minden jelet próbálok ezt szerint félremagyarázni.
Aztán augusztus 13-án körülbelül 2 hét üzengetés után kért meg, hogy regisztráljak egy ProtonMail-es e-mail címet. Azt akarta, hogy hagyjam ott az applikációt, hogy ne legyenek más férfiak, más profilok, más alternatívák. Csak ő és csak az ő világnézete. Ez ismerős lehet, a radikális közösségek első lépése ugyanis az elszigetelés. Kiragadnak a megszokott közegből és áthelyeznek egy új térbe, ahol már ők írják a szabályokat. De nem ez volt az egyetlen ok, amiért azt akarta, hogy ProtonMail-en levelezzünk. A Single Muslim applikációja pontosan azért, hogy kiszűrje a radikális tevékenységet, minden fényképet és dokumentumot, amit a felhasználók egymásnak küldenek, központilag ellenőriz. Éppen ezért felcsillant bennem a remény, hogy talán ezen az új platformon Abu Zaid majd olyan anyagokat is megmer osztani, amiket az applikációban nem feltétlenül. Nyilván én tudtam, hogy a ProtonMail az egy titkosított e-mail szolgáltatás, ugyanis az elmúlt 2 évben eléggé elmélyültem a dark web és a titkosított online kommunikáció témájában. Véletlenül sem szeretném azt a látszatot kelteni, hogy dark web szakértő vagyok, vagy profi informatikus. Amit én tudok a topikról, azt gyakorlatilag bárki, aki érdeklődik, el tudja sajátítani. Az, hogy van egy ProtonMail-es vagy egy tutás e-mail címed, gyakorlatilag ilyen beugró szint a deep és dark web böngészéséhez. Nyilván regisztráltam egy új e-mail címet Shirin néven, és azt adtam meg Zaidnak. Egyébként ez a platformváltás volt az, ami igazán fordulatot hozott a kommunikációban. Ne higgyétek egyébként, hogy minden tökéletesen ment. Néha írtam hülyeségeket, amik miatt majdnem elveszítettem a kontaktomat. Volt, hogy napokra eltűnt, vagy annyira visszavett a radikális monológokból, hogy azt hittem, már nem bízik bennem. Szóval a folyamathoz hozzátartoztak ezek a hullámvölgyek is. Mindig esténként beszélgettünk, a párom a nappaliban dolgozott, én pedig beültem a hálószobába, és ezzel a férfival cseteltem. Ez volt az első üzenet, amit ProtonMail-en keresztül küldött. A béke, Allah irgalma és áldása legyen veled, nővérem. Már most is más érzés itt írni neked. Nincs az a zaj, ami elvonná a figyelmedet. Csak csend, mintha csak mi ketten lennénk. Ha itt beszélünk, a családod biztosan nem fog gyanakodni, és talán többet is tudsz velem beszélni, inshallah. De őszintén szólva ez elszomorít, vallahi, hogy még a sahádádat, hitvallásodat sem oszthatod meg a családoddal. Pedig ennek olyas valaminek kellene lennie, amit veled együtt ünnepelnek. Amiért hálát adnak Allahnak, nem pedig olyasmi, amit szégyelni kell. De tudom, a káfírok, hitetlenek szíve kemény, nem látják benne a fényt. De Allah jobbat fog adni neked, mint az ő elfogadásuk. A te testvéred a hitben, és talán több is. Abu Zaid. Említettem, hogy több bizonyítékra volt szükségem ahhoz, hogy kijelenthessem, a férfi, akivel levelezek, valóban radikális. De az idő minden kérdésemre választ adott. Hadd idézzek az üzenetváltásunkból. Emlékszem, hogy a profilodban írtad, hogy közel-keleti tanulmányokat folytattál, ugye? De mit is tanítanak ott neked? Komolyan, én ezt nem értem. Hogy lehet iszlámot tanulni egy káfír, azaz hitetlen egyetemen? A férfi itt kétségbe vonja, hogy világi, nyugati egyetemen lehetne hitelesen iszlámot tanulni. A káfir szóval megbélyegzi az oktatási rendszert. A káfir egy arab szó, amit az iszlám tanításokat elutasítókra használnak. A radikális értelmezésben viszont nem csak a hitetleneket jelöli, hanem mindenkit, aki nem követi az ő verziójuk szerinti iszlámot. Ők gyűlölik ezt a vallást, elferdítik, azt mondják rá, hogy erőszakos, elmaradott, politikai ideológia, blablabla. Bla bla. Úgy tanítják az iszlámot, hogy nincs benne ima, nincs benne Korán, nincs benne istenfélelem. Itt a férfi azt állítja, hogy a nyugati világ nem tiszteli az iszlám valódi értékeit, és kiüresíti annak spirituális lényegét. Valamint próbálja elhitetni velem, hogy a nyugat eredendően gyűlöli a muszlimokat. Őszintén, azok a könyvek, amiket nyugaton tanítanak, többségében fel vannak vizezve. Eltitkolják azokat a részeket, amik megijesztenék a káfirokat, hitetleneket. A férfi itt azt mondja, hogy a nyugati oktatás szándékosan elhallgatja az iszlám keményebb vagy veszélyesebb részeit, hogy ne riassza el a nem muszlimokat. Ez a gondolat gyakori a radikális diskurzusban. Aztán említettem, hogy küldött nekem egy Korán idézetet, ami magyarra fordítva így hangzik. Harcoljatok Allah útján azok ellen, akik harcolnak ellenetek. Ilyen formában idézte nekem Zaid ezt a verset. Én azonban utána néztem ennek a sornak a Koránban, ki is emeltem nektek a saját példányomban. Ez az idézet a Korán második szúrájából való, és így hangzik teljes egészében. Harcoljatok Allah útján azok ellen, akik harcolnak ellenetek, de ne lépjétek át a határt. Allah nem szereti a határokat átlépőket. Zaid szándékosan hagyta el a mondat második felét.
Ha végigolvassuk a teljes szöveget, és nem csak egy sort kiragadva, világosan látszik, hogy ez egy önvédelemről szóló vers. A második rész már ezt mondja, de ne lépjétek át a határt, mert Allah nem szereti a határokat átlépőket. Ez a figyelmeztetés sokszor épp azoknál hiányzik, akik ezeket az idézeteket háborús jelszónak használják. Ebből számomra világossá vált, hogy Zaid a dzsihádot nem a lélek harcaként értelmezi, hanem fizikai harcként a nyugati világ ellen. Nagyon sok hosszú levélváltásunk volt protonmailen keresztül, amit nem tudok egyesével mind kiemelni, de őszintén még most is kiráz a hideg attól, ha belegondolok, hogy milyen hitelesen építette fel a manipulációját. Ahogy ment előre az idő, a leveleiből valódi érzelmeket lehetett kiolvasni. Mintha tényleg egy gyöngéd, érzékeny, törődő férfi állt volna a profilja mögött. Ha fiatalabb vagyok, és nincs párkapcsolatom, és nem tudom, hogy mi történik pontosan, biztosan elhiszem, hogy őszintén fontos vagyok a számára. Kértem, hogy küldjön nekem olyan könyveket, amikből többet tanulhatok az iszlámról. Az alábbiakat ajánlotta. Szóval egyetem alatt elég sokat tanultunk az iszlám vallásról, és mivel engem különösen érdekelt a téma, odafigyeltem, amikor az iszlám irányzatairól, szektáiról és vallásjogi hagyományairól volt szó. Ezeknek a könyveknek nem mindegyike sugall radikális beállítottságot, de a Kitabat Tauhid, azaz a monoteizmus könyve a radikális ideológiák egyik legfőbb alappillére. Illetve ha valaki Avlakit ajánlja, az tuti biztos, hogy szélsőséges nézeteket vall. Sheikh Anwar al-Awlaki ugyanis az Al-Qaida legfőbb ideológusa és több terrortámadás inspirátora volt. Néhány nappal később azt írta a levelében, hogy töltsem le a torböngészőt, majd küldött egy onion share linket. Az Onion Share egy nyílt forráskódú eszköz, amely lehetővé teszi fájlok anonim megosztását a Tor hálózaton keresztül. Ez egy program, amit letöltesz a számítógépedre, feltöltöd ide a megosztani kívánt fájlt, az alkalmazás pedig generál egy onion linket, amin keresztül a fogadó hozzá tud férni a dokumentumhoz. Tudom, hogy bonyolult, titkosított fájlmegosztó, bőven elég. Megmondom őszintén, hogy nem szívesen töltöttem le a fájlt így, hogy nem tudtam, mi van benne, mert ezen keresztül akár meg is hackelhettek volna. Mondjuk ezért használok VPN-t és egy régi számítógépet, amin nincsenek személyes adatok. A fájl egyébként az iszlám állam egyik legismertebb propaganda kiadványának, a Rumijának az egyik száma volt. Fontos hangsúlyoznom, hogy kizárólag edukációs céllal beszélek a magazinról, és semmiképpen sem támogató hangnemben. A röpirat tartalma általában a következő. Ideológiai cikkek az iszlám államiságról, vallási magyarázatok, fatvák, hadiszértelmezések, toborzási célú írások, nyílt fenyegetések a nyugati országokkal szemben, a mártíromság dicsőítése, a halott mártírok fotóinak bemutatása, a meggyilkolt túszok fotóinak bemutatása. Végig pörgettem a fájlt, és az itt felsoroltak közül mindegyik megjelent ezen a 38 oldalon. Szeretnék megmutatni nektek egy részletet a kiadványból, de ezt csak cenzúrázva tehetem meg, a kontextus pedig egyértelműen a terrorizmus veszélyeire való figyelemfelhívás. Itt is megemlítem, hogy jogi következményeket vonhat maga után, ha rákerestek hasonló anyagokra, tehát ne tegyétek, ha csak nem újságírói céllal dolgoztok, vagy hivatalos PhD kutatás fut a nevetek alatt. Már önmagában az is illegális, ha valaki birtokolja ezt a fájlt a számítógépén. Nyilván én azonnal jelentettem az Interpolnak és Europolnak, hogy valaki ezt küldte nekem Onion Share-en keresztül, és rögtön letöröltem a PDF-et a gépemről. Viszont tudjuk, hogy ezek a fájlok gyakran tárolnak metaadatokat, amiket különböző programokkal le tudunk ellenőrizni. Arra voltam kíváncsi, hogy megtudhatok-e valamit a fájl eredetéről, keletkezéséről. Ezt az eredményt kaptam.
Ezután a PDF hashkódját is ellenőriztem egy speciális programmal. A hashkód olyan, mint egy digitális új lenyomat. Egyedi az adott fájlra nézve. Tehát a hashkód alapján le tudom csekkolni, hogy a fájl hol bukkan még fel az interneten. Akár dark web archívumokban és keresőmotorokban is utána tudok nézni. Én több kifejezetten deep webet indexelő keresőt használtam a kutatás során. Az első az achmia.fi volt, ami a Tor hálózaton elérhető onion linkeket is indexeli. A második a darksearch.io, amely időnként kiszivárgott adatbázisokban szereplő fájlok hashét is megjeleníti. A harmadik pedig a Recon, egy onion doménes kereső, amely dumpokat, onion oldalakat és fórumokat is átvizsgál. Ezeken a felületeken konkrétan a fájl hashkódját kerestem idézőjelek között, többféle formátumban is. A célom nem az volt, hogy illegális tartalomhoz jussak, hanem hogy ellenőrizzem, felbukkant-e a fájl más kontextusban, akár leak oldalakon, akár zárt közösségekben. Nyilván ez egy hosszú folyamat volt, amíg kiépítettem a bizalmat. Ha beleolvastok a levelezésünkbe, láthatjátok, hogy sokszor megkérdőjeleztem az ideológiáját. Hihetőbbnek és hitelesebbnek éreztem ezt a fajta hozzáállást, mintha mindent, amit ír, egyből elfogadok. A manipulációs technika, amit alkalmazott, azért volt különösen hatékony, mert valós eseményekre és érzelmileg megterhelő képsorokra épített. Nem hamisított adatokat, hanem olyan anyagokat osztott meg, amelyek önmagukban is erőteljes érzelmi reakciót váltanak ki. Például videókat gázai édesanyákról, akik a gyermekeiket gyászolják. Ezek a képek minden jó érzésű emberből együttérzést váltanak ki, és épp ez adja a retorikai erejüket. Egy valóban tragikus helyzetet használt fel arra, hogy egy szélsőséges narratívát építsen rá. Ami a leginkább zavarba ejtő, hogy a kiinduló pont gyakran valós és jogos felháborodást tükröz, viszont az ebből levont következtetések már nem az együttérzésről, hanem a radikalizáció igazolásáról szólnak. Néhány nappal később Zaid hijab nélküli fotót kért rólam, és mivel a Single Muslim profilomon már eleve a saját arcképemet használtam, nem tudtam elkerülni, ezúttal is magamról kellett képet küldenem. A kiválasztott fotó nem otthon készült, így semmi nem utalt a lakhelyemre vagy a környezetemre. Mielőtt csatoltam volna, készítettem róla egy screenshotot, így a metaadatokat gyakorlatilag lenulláztam. Nem derül ki belőle, hogy mikor és hol készült az eredeti kép, vagy hogy milyen eszközt használtam hozzá. Amikor viszont én kértem tőle viszonzáskép fotót, határozottan visszautasította. Azt mondta, ő már most is részt vesz valamiben, olyasmiben, ami miatt nem kerülhet ki róla semmilyen kép az internetre. Több mint egy hónapja beszélgettünk már, amikor igazi fordulat állt be a beszélgetésünkben. Egyébként éppen meg akartam szakítani a kommunikációt, és készültem letörölni minden fiókomat, amiken keresztül összeköttetésben álltunk. Azt éreztem, hogy addigra már elég anyagot összegyűjtöttem ahhoz, hogy be tudjam mutatni az online radikalizációt, és mivel ez a folyamatos kapcsolattartás iszonyatosan sok szabadidőmet emésztette fel, a párom is örült, hogy lassan véget ér a kutatómunka. Éjszaka volt, amikor elküldte az e-mailt, de aznap pont nagyon sokáig voltam fent, ezért mielőtt elmentem volna aludni, még egyszer lecsekkoltam a fiókomat. Az e-mail közepéből egyből kiviláglott az onion link, ami egyértelműen egy deep website-ra kellett, hogy mutasson. Alap felhasználói szintű ismeretem korábban is volt a dark webről, le is volt töltve a gépemre a torböngésző, és néha felmentem Able Onionre vagy Black Hat Chatre. Az Able Onion és a Black Hat Chat is két népszerű chat felület a Deep Weben. Nem fogom bemutatni, hogyan lehet elérni ezeket a felületeket, ugyanis senkit nem bíztatok erre. Ráadásul megfelelő biztonsági intézkedések nélkül ez felelőtlen és veszélyes vállalkozás. Én azért beszélgettem random emberekkel ilyen helyeken, mert a dark web nem úgy működik, mint a sima internet. Hiába írom be a Tor keresőjébe, hogy például iszlamista fórum. Nem fog kiadni találatot, hiszen az ehhez hasonló fórumok üzemeltetői nem szeretnék, hogy akárki rájuk találjon. Vannak kifejezetten dark webre specializált keresőmotorok, mint az Achmia, Torch, Excavator, ahová, ha beírod, hogy drog vagy pornó, stb., akkor az esetek többségében élő onion linkeket fog kiadni. Csak hogy ez is csak nagyon általános dolgoknál válik be, mint amit mondtam például, hogy drog és pornó. Ha kifejezetten specifikus téma érdekel bennünket, hangsúlyozom szigorúan kutatási céllal, az csak meghívásos alapon tud működni. Tehát kapcsolatot kell építeni olyan emberekkel, akik otthonosan mozognak a Deep Web, Dark Web világában, és hajlandóak megosztani velünk onion linkeket. A link, amit Zaid küldött, 56 karakterből állt, számokból és kisbetűkből vegyesen, tehát V3 formátumúnak tűnt, ami a legerősebb biztonságot adó onion link formátum. Zaid levele így folytatódott az onion link után.
Last night I made your profile on our secret platform. You don't have to sign up or submit anything. It's already done, alhamdulillah. Here are your login details. Username ShireenNur98, password Hijra786. Please change this once inside. Az e-mailben még belinkelt 2 angol nyelvű YouTube videót is, az egyik arról szólt, hogy hogyan kell letölteni a Tor böngészőt, a másik pedig a VPN használatát és beüzemelését magyarázta el. Kezem lábam remegett az izgatottságtól, ahogy a levél végére értem, és rögtön meg akartam nyitni a linket. Ismét elővettem a régi laptopomat, amin nem volt semmilyen fájl, semmilyen személyes adat, és sosem csatlakozott otthoni wifi hálózathoz. Bekapcsoltam a VPN-t, és rácsatlakoztam a mobil internetemre a wifi helyett. Ez volt a biztonságosabb opció, mert a SIM-kártyám nem volt a nevemhez rendelve. Ezután megnyitottam a Tor böngészőt, és ellenőriztem a beállításokban, hogy a Tor a legbiztonságosabb fokozatra van állítva. Mikor kellő idő eltelt, begépeltem Zaid linkjét, és vártam, hogy betöltsön az oldal. A Tor böngésző titkosítása miatt mindig perceket kellett várni, de hamarosan egy fórum kezdőlapja töltötte be a képernyőmet. A Dark Webről, a Dark Web működéséről és használatáról rengeteg hamis videó kering az interneten. Itt YouTube-on is dögivel találni ilyeneket. Nagyon szeretik túl dramatizáltan bemutatni az internet ezen részét, és sokan misztikus alvilágként képzelik el, ahová csak informatikai zsenik és bűnözők nyerhetnek bebocsátást. De a valóság azért ennél jóval prózaibb. A fórum nevét természetesen nem fogom nyilvánosságra hozni, ahogyan képernyőképeket és képernyőfelvételeket sem mutathatok be róla. Ezek készítése és megosztása ugyanis jogsértő lenne. Mivel ez egy szigorúan zárt, deepwebes fórum volt, nem készíthettem róla képernyőfotókat. Egyrészt azért, hogy ne sértsek nemzetközi adatvédelmi vagy büntetőjogi szabályokat, másrészt, mert az ilyen oldalak gyakran beépített védelmekkel rendelkeznek, például képernyőmentés érzékeléssel. Mégis szükségem volt valamiféle tárgyi bizonyítékra, valami kézzelfoghatóra, ami alátámasztja, hogy tényleg láttam ezt az oldalt. Ezért mentettem le az oldal HTML forrását, azt a háttérben futó kódot, ami a fórum szerkezetét, vizuális elemeit és metaadatait tartalmazza. A nyers kódban olyan elnevezéseket, metaadatokat és vizuális utasításokat találtam, amelyek sokkal többet árulnak el a fórum identitásáról, mint egy egyszerű képernyőkép. Az onion linket azonnal továbbítottam a hatóságoknak, és minden számomra fontos információt, a bejegyzéseket, kommenteket, felhasználó neveket kézzel jegyzeteltem le egy füzetbe. A videóban látható képek csupán illusztrációk, a fórum vizuális megjelenése nem egyezik az eredetivel. A tartalmi elemek, a bejegyzések, interakciók és idézetek azonban valósak, és pontosan azt tükrözik, amit a jegyzeteim alapján rekonstruáltam. Ez az egyetlen jogszerű és etikus módja annak, hogy bemutassam, milyen diskurzusok zajlottak ezen a zárt felületen. Viszont nem szeretnék irreális képet festeni a Dark Webről. Egy nagyon egyszerű, fekete alapú, funkcionális weboldalt képzeljetek el képek nélkül. A kezdőlap közepén volt két üres rubrika egymás alatt, felhasználónév és jelszó feliratokkal.
Azonnal beírtam a bejelentkezési adatokat, amiket Zaidtól kaptam meg, és ismét vártam. A képernyő néhány másodpercig teljesen fekete maradt, és csak a laptopom ventilátorának az zúgását hallottam. Aztán bejutottam a fórumra. Úgy képzeljétek el a felületet, mint a 2015 körüli gépportálos honlapok fórummenüjét, csak talán egy picit még annál is puritánabb. Sima, fekete alapon fehér betűk, legegyszerűbb betűtípus, a főmenü pedig a lap jobb oldalán helyezkedett el, és a következő menüpontokból állt. Magatartási szabályok, nők köre, tanúságtételek, hűség, eskü, nyilvántartás, prédikációk és média, vallási jogi kérdések beküldése, biztonságos kilépés. A fenti menüpontokat a kézzel írt jegyzeteimből idéztem vissza, nem készítettem képernyőfotót, és semmilyen jogsértő másolat nem készült az oldalról. Megmondom őszintén, hogy nem igazán értettem, hogy melyik menüpont alatt milyen jellegű tartalomra kell számítanom, viszont a nők köre és a vallási jogi kérdések menüpont egyből felkeltette az érdeklődésemet. A nők körére kattintottam először. A bejegyzések egymás alá voltak rendezve hosszú listában. Fent jelentek meg a legfrissebbek. Ahhoz, hogy a posztokra érkezett válaszokat el tudjam olvasni, rá kellett klikkelnem a bejegyzések címére. Kíváncsiságból rögtön végig is néztem párat. Az eredeti bejegyzéseket fordítottam magyarra. Hijra Girl 27, 2025 0309. Szalam, 19 éves lány vagyok Svédországból. Hónapok óta spóroltam, most végre megvan a jegyem Beirutba, alhamdulillah. De az unokatestvérem csak júliusban akar indulni. Nem tudom, félek is, meg közben érzem, hogy készen állok. Szerintetek menjek most, vagy várjak? Volt már itt valaki, aki egyedül csinálta végig? Válaszok. Leila 92. Menj most, Ukti, a várakozás a sátán trükkje. A te riszked nem a rokonodhoz van kötve, hanem Allahhoz. Legyenek könnyűek a lépteid. Muha Ágyira Enel. Beirut jó, de ne beszélj angolul a reptéren. Inkább tűnj úgy, mintha Baalbekből jönnél, vagy mondd, hogy apád libanoni. Taxit hív, ne appot használj. Admin Yusuf 41. Emlékeztető, ne osszatok meg GPS koordinátát vagy útvonalat itt. Ilyet csak PGP-vel titkosított privát üzenetben. A következő bejegyzésben ez állt. Hijra Checklist egyedülutazó női verzió. Írta a Nur Only Steps 2025 3.9. Egyedül készülődöm, ezeket viszem magammal. Pénz a melltartóban, zokniban, cipőtalpban. Abaja plusz turistás farmer, határon átöltözés. 2 SIM-kártya, 1 koszos, 1 tiszta. Beoltottsági igazolás szkennelt változata. Nincs smink, nincs illat. Van koránapom, de nincs fiók. Anonim mód. Válaszok. Techni 01. Töröd le a TikTokot, Google dokumentumokat, térképeket. Hatályban a vámosok tényleg átnézik az appokat, komolyan. Abu Farouk Tor. Vegyél Graphene OS telefont, vagy használj régi Nokiát. Soha ne vigyél Apple-t, az iCloud backup. A harmadik poszt szintén a hijrával kapcsolatos volt. Megtért nővér útvonal segítséget kér. Írta Sara Ibn Yakin, 2025 3.9. Szalam aleikum, 22 éves vagyok, nő, és Ramadán óta muszlim. A családom azt hiszi, hogy a Rabati Egyetemre megyek, de valójában hijrát szeretnék. Szerintetek mi a jobb útvonal, Algéria vagy Törökország? Válaszok. Safepassage.bled. Ne repülj Orliról, túl rizikós. Ha tudsz, inkább kompal menj Tunisból Isztambulba. Öltöz teljesen hétköznapian. Revert for Life. Azt mondd, hogy kutatóútra mész Casablanca-ba. Használj francia nyelvet, és legyen megnyitva a Google térkép, ha kérdeznének. Anon Mustakim 94. Menj Horvátország, Bosznia, Szarajevó útvonalon. Onnan az isztambuli repülő most alacsony kockázatú. Nagyon fiatal lányok írtak arról, hogy készek lennének mindent hátrahagyni. Az iskolát, a családot, a barátaikat, csak hogy elindulhassanak a Közel-Keletre, és innentől dzsihadista feleségként éljenek tovább. Őszintén szólva ezen a ponton komolyan elgondolkoztam, hogy ez a fórum vajon tényleg valós-e. Számomra ez nagyon anakronisztikusnak hatott. Azt gondoltam, hogy az iszlám állam 2017-es területvesztése óta már nem ilyen módon toboroz nőket. Úgy tudtam, hogy az online jelenlétük azóta inkább háttérszerepekre koncentrál, például propagandára, fordításokra vagy digitális logisztikára, és kevésbé ösztönöznek fizikális hijrára, vagyis a térségbe való kivándorlásra. Amikor rákattintottam az egyik posztoló felhasználó nevére, megjelent egy lehetőség, hogy üzenetet küldjek neki. És én minden addigi óvatosságomat félretéve írtam neki. Azért, mert egy 10 éves lányról volt szó, aki arról posztolt, hogy kivándorlásra készül.
Annyit írtam neki, hogy keressen meg a ProtonMail-es e-mail címemen, mielőtt végleg eldönti, hogy elindul. Éppen csak rákattintottam a küldés gombra, amikor az oldal egyszer csak kidobott. Először azt hittem, hogy technikai hibáról van szó, de amikor újra megpróbáltam belépni ugyanazzal az onion linkkel és belépési adatokkal, egy sima, egyszerű fekete felület fogadott, középen fehér betűkkel az állt, hogy access denied, this account has been removed. Azóta nagyon sokat gondolkoztam azon, hogy mit ronthattam el, és így utólag végigjátszva, végigpörgetve az eseményeket a fejemben, azt gondolom, hogy ez csak egy próba volt Zaid részéről. Egy teszt, hogy mennyire tartom be a fórum szabályait, és mennyire vagyok megbízható. És azzal, hogy rá akartam írni egy másik felhasználóra, valószínűleg ellőttem az esélyemet. Nyilván volt vesztenivalóm, miután ez a férfi ismerte az igazi arcomat, és a keresztnevemet is tudta. Meg kellett kezdenem a takarítást azonnal. Becsuktam a torböngészőt, de nem csak bezártam, hanem megnyitottam a rendszerem feladatkezelőjét, és kézzel kilőttem minden háttérfolyamatot is. Ezután lépésről lépésre elkezdtem eltüntetni minden nyomot. Letiltottam Abu Zaidot a ProtonMail-en, blokkoltam az e-mail címét, töröltem az összes korábbi üzenetét, majd véglegesen deaktiváltam az egész fiókot. Nem archiváltam, nem csak kijelentkeztem, véglegesen töröltem. Beléptem a Single Muslim profilomba, az álprofilomba, és megszüntettem a fiókot. Minden korábban feltöltött képet, leírást manuálisan töröltem. A torböngészőt is letöröltem, majd felülírtam a könyvtárait. Tudtam, hogy ez önmagában nem elég, ezért újra telepítettem az operációs rendszert azon a gépen, amit kutatásra használtam. A VPN előzményeket is töröltem, és a szolgáltatónál megváltoztattam a jelszót. Nem fogom azt hazudni, hogy nem volt bennem semennyi félelem, de azt gondolom, hogy Zaidnak sokkal több vesztenivalója volt. Szinte biztosra vettem, hogy nem kockáztatná a saját és a közössége lebukását azzal, hogy megpróbál bosszút állni rajtam. Ő egyébként még előttem letörölte a Single Muslim fiókját, és a ProtonMail-es e-mail címét is megszüntette. Még aznap éjszaka írásban rögzítettem mindent, amíg még frissek voltak az emlékeim. Az időpontokat, tartalmakat, még azt is felírtam, hogy milyen készülékeket használtam. Másnap reggel pedig egy új ProtonMail-es e-mail címről levelet küldtem az Interpolnak. Soha többet nem hallottam Abu Zaid felől. Az iszlám állam egyes vélekedésekkel ellentétben nem tűnt el, csak csendesebb lett. Megváltoztatta a módszereit, de a radikalizáció továbbra is valós veszély, még itt, Magyarországon is. Kevesen tudják, de 2017-ben 2 magyar fiatal, egy 25 éves és egy 21 éves férfi az iszlám állam propaganda videóit nézte a YouTube-on, majd egymást hergelve leveleztek a gyakorikérdések.hu-n arról, hogy Szíriába kellene menniük és csatlakozniuk kellene a terrorszervezethez. Ezt a történetet a 24.hu is megírta, az ügy pedig végül bíróság elé került. Felvettem a kapcsolatot a székesfehérvári törvényszékkel, és ha sikerül interjút készítenem a 2 férfival, azt a történetet egy második részben fogom bemutatni. Őszintén szólva fogalmam sincs, hogy mi lehetett Zaid tényleges célja velem. Amit viszont a beszélgetésekből és a viselkedéséből levontam az, hogy sokkal inkább egy személyes, romantikus kapcsolatot keresett, mintsem azt, hogy engem fegyverrel a kezemben a harcmezőre küldjön. Fontos, hogy ne úgy képzeljük el ma a dzsihádot, mint valami filmszerű, állandó terepi harcot. A kortárs, szélsőséges mozgalmak többsége ma jóval összetettebb, és az online térben is aktívan működik. Nem arról van szó, hogy mert valaki radikális nézeteket vall, azonnal bombákkal rohangál. Sokszor az elvárás inkább az, hogy segíts a propaganda terjesztésében vagy a toborzásban. Úgy hiszem, Zaid részben ezt várta tőlem, hogy az online jelenlétemet felhasználva támogassam a hálózat üzenetét, nem feltétlenül, hogy fizikailag csatlakozzak a fronton. A csatornáimon gyakran beszélek a Közel-Keletről, és tudom, hogy sokan ezek miatt a videók miatt kezdtek el érdeklődni a régió és az iszlám kultúra iránt. Viszont fontos tisztán látni, hogy az iszlám vallás nem egyenlő a radikalizmussal. Azok számára, akik nem ismerik mélyebben az iszlámot, könnyen összetéveszthető lehet a hit a szélsőséggel. Éppen ezért tartom különösen fontosnak, hogy ebben a videóban ne csak a radikalizáció mechanizmusait mutassam be, hanem azt is, hogy hogyan lehet megelőzni azt, kulturális érzékenységgel, megértéssel, oktatással. Amikor például egy politikus olyan kijelentéseket tesz, hogy valóban jó, hogy nincsenek Mohamedek a magyar iskolákban, az nem csak bántó és kirekesztő, de kontraproduktív is. Magyarországon is élnek muszlim emberek, diákok, családok, gyerekek, és az ilyen retorika nem csak stigmatizálja őket, de még sérülékenyebbé teszi a radikalizációval szemben. A gyűlöletbeszéd nem védi meg a társadalmat, hanem táptalajt ad a szélsőségeknek. A terrorizmust nem szabad egy vallással azonosítani.
Az iszlám vallás több mint 1,5 milliárd ember vallása világszerte, akik békében élnek, dolgoznak, családot nevelnek és közösséget építenek. A terroristák nem képviselik őket. Az olyan szélsőséges csoportok, mint az ISIS, pont az iszlám tanításait torzítják el, és használják fel a saját politikai céljaik érdekében. Ez a videó nem azért készült, hogy még több előítéletet vagy félelmet keltsen, éppen ellenkezőleg. Azért, hogy rávilágítson arra, mennyire fontos a kulturális nyitottság, a vallási türelem és a társadalmi befogadás.